A fő probléma, amire gyakorlatot csináljuk, az oldás az, hogy hiányzik az életedből egy olyan ember, akihez bármikor lehetne fordulni egy ölelésért, egy pár vigasztaló szóért. Jó. Na most a problémákat, hogyha kívülről akarjuk megoldani, akkor mindig hiányérzet lesz, és ezért az a megoldás, hogy saját magadat összekötjük a benned élő gyerekkel, aki elakadt ezzel, hogy nem kapta meg ezt a hiányzó szeretetet. Mert a mostani szituációk ezt ismétlik. Úgyhogy képzelj el egy ajtót. Igen. Hogy néz ki ez az ajtó? Fából készült, vannak rajta ilyen fafaragások végig. Kilincs az szintén fa, ez a régi típusú, és nagy a belmagassága a háznak, és az ajtó is magasabb, elég magas, hozzám képest. Nyisd ki az ajtót, Nyikorog, és keresd meg a házban a saját gyerekkori énedet. Hát bementem, és hát ez egy igazi labirintusnak tűnik a ház, mert van 2 lépcső, 2 oldalt, 3 ajtó, 2 oldalt és szembe egy, és egy lépcső lefele. Merre induljak? Vajon? Vagy hang után menjek, vagy... Van-e elképzelésed, hogy merre kéne menni? Hát, ha a kicsi énemet keresem, akkor szerintem mindenképpen a lefele vezető lépcsőt kéne választanom. Hát akkor... Ez milyen érzés neked itt a házban menni? Ez most rossz érzés? Kicsit bizonytalan vagyok, szóval úgy érzem, hogy félek a kicsi énemtől, hogyha megszólalnak, akkor biztos, hogy elfutnék. Szóval, hogyha valami olyan hangot adnak ki, sír, vagy neved, az a félelmetes kacaj, akkor kicsit megijednék, de maga a ház barátságos. Hát, ha nem, ez egy alaptalan félelem. Lehet. Nézzük meg. Lehet, hát az ajtó, az a lefele vezető lépcső, az pont leghátul van. Mikor besétálok, van egy kép a falon, és akkor a lefelé vezető lépcső az szintén fából van, és kicsit reseg, úgyhogy elég félelmetes, itt nem adják. Félsz tovább menni, vagy egyedül, vagy mersz tovább menni? Merek, mert a kíváncsiság hajt, hogy mi lehet ott, hogy milyen lehetek én. Jó, akkor menj tovább. Ahogy leértem a lépcsőn, hát ilyen kis egereket, akik így átsuhannak előttem, nem látom, csak hallom, úgyhogy jó jel. És van egy másik ajtó, ami viszont nincs kilincs, meg semmi, se zár, semmi, és így próbálnám tologatni, de nem nagyon mozdul az ajtó, viszont hallok mögötte mozgolódást, úgyhogy biztos, hogy ott van a kis énem. Szeretnél-e oda bemenni? Szeretnék mindenképpen, csak hogy utána be. Hát van többféle megoldás. Az egyik megoldás az, hogy fogsz egy kalapácsot és betöröl az ajtón. Jó. Nézz körül és keress egyet. Hát jobb oldalt van egy szerszámos láda, teli mindennel. Jó, hát találtam egy ilyen kisebb kalapácsot, meglátjuk, hogy tudom felfeszegetni, meg a saját erőmet is beleadom. Aztán meglátjuk, csak nem akarom a kis énemet is megijeszteni. Hát most épp próbálom a lábammal és a kalapáccsal beütni, hogy az ajtó megmozdult, nem be is jutottam. Na most, ha a küszöbön átlépek, akkor nem azt mondom, hogy sötét van a szobában, mert nincs, csak olyan kis, mintha ködö lenne a szobában. Tehát nem látok még tisztán, ablakok vannak, de függönnyel vannak sötétítve. És hát lehet, hogy megijedtem, de
akkor megpróbálok körülnézni, de lehet, hogy segítségül kérnék egy elemlámpát, mert ez így nem tudom, Jó. hogy lehet-e. Persze, lámpát. Nem, hát az Vagy pedig villanykapcsolót is fölgyújtani a villany a helyiségben. Hát akkor nézzük a fal mentén tapogatózva, mint egy konnektor, meg megvan a villanykapcsoló, felkapcsolom, körülnézek, és hát van egy kislány, aki a kép játszik, és nem nagyon figyel oda rám, szóval mint észre sem vett volna, hogy én ott vagyok. Egyszerűen annyira belemerült a játékba, amivel És játszik. ő hogy érzi magát szerinted? Elfoglalja magát? Hát egyedül van, és igen, elfoglalja magát, igen. Mint Ez ha- egy elvárás volt, hogy te foglald el magad egyedül. Igen. Lehet. És Köszönj nagyon neki. Hát most hátra néz, de olyan kis megszeppent. Szóval És mondd neki, hogy téged nagyon érdekel, hogy ő most mit csinál, ez a játék, hogy bevenne téged. nagyon nem válaszol, csak a fejét rázza, hogy nem akar bevenni. Aha. Most nagyon jól érzi magát itt egyedül, de olyan, mintha már napok óta egyedül lenne, és ezt játszaná, és nem zavartatja magát, mintha megszokta volna ezt a játékot, és mondta, hogy nem akar bevenni, nem mondja, de így bólogat, hogy nem. Aha. És mikor És mi lenne, ha megkérdeznéd tőle, hogy szeretne valami ajándékot? akkor rámutat egy ilyen fura kis plüsre, hogy abból szeretne még egyet, mert az egyedül érzi ott magát. Aha. És hogy csak ő van, ketten vannak, és hogy szeretne még egy társat neki. Hát nálad most éppen van egy ilyen plüss. Odaadom neki, és sokkal barátságosabb, már odajön, már érdeklődik felőlem, hogy én ki vagyok, és meglepődik, és én magyarázom, nem merem megmondani, hogy én vagyok Nem annak szabad felnőtt. megijeszteni. Nem azt mondom, hogy egy barát, és jöttem meglátogatni. És akkor boldog mutogatja, hogy milyen egyéb játékai vannak, és hogy mindegyik, az a furcsa, hogy mindegyik ki van téve, és kérdeztem, hogy ott van egy nagy ládája, és az miért üres, és mondta, hogy nem teszi be a játékokat abba a ládába, mert sötét van ott, és félnének egyedül, és nem akarja egyik játékot sem egyedül hagyni. És mindenkivel ugyanannyi időt foglalkozik emiatt. Hogy mindenkire jusson ideje. Egész játékra. És mondta, hogy ő jól érzi itt magát a játékai közt, hogy itt biztonságban érzi magát, mert a játékai megvédi őt.